van, kedves emberek, itt vagyunk egy nagyon epik videóban, amiben még nem tudjuk, hogy mit fogunk csinálni, de itt van velem Laura. Igaz, Laura? Igen. Megint! Hurrá! Hurrá! Hárman vagyunk. Ez mi a lószar? Hol találtad? A kukában. Nem szabad verekedni. Na, először is ki fogjuk nyitni ezt a szart. Mindenki kívánjon boldog szülőnapot a Laurának. Tegnap volt, de mindegy. Nem érdekel. Kinyithatom. Nyisd ki. Hol van? A 22-es, nyisd ki. 24-es megtaláltam. Nem a 4-es, csak 2-es. Mi a gyász? Honnan? Megehetem? Előre mindenkinek boldog karácsonyt kívánunk. Igaz, Laura? Obanyek. Megyünk hörizni. Na menjetek fel a lépcsőn, mert azt szólj. Jó. Na itt van velünk Jucifej. Jucifer. Ott van, de szerencsétlen. Gyere ide! Előre szólok, hogy csak nagyon szar a kamera. Lelepleztünk. Laura, fogd meg Lucifert is. Hozd ide a kamerához. Vagy valaki. Hogy nézzék meg a néző? Mindjárt csak Vanda kiássa ezt a csóró jószágot. Lucifer, de cuki hol van? Várja, nem találom. Jó, de cuki vagy. Gyere, megmutatjuk, mit tanultunk. Megmutatjuk. Jaj, le fog esni. Ráksalja a pólódat? Nem, cuki hangokat ad ki. Szia. Köszönjük a nézőknek. Megfoghatom? Sziasztok. Megfoghatom? Fogja. Várjál, mert karmolászik. Karmol. Menjél a Laurához, kérlek, Lucifer most. Jaj! Jaj. Nem, dolgom meg. Fogd már meg! Ide rak le. Szegény Höri terrorizálva van. Úgy. Lapos Harry lett belőle. Igaz, Lucifer? Jaj. Várj, rakja bele a pólomba. Jaj. Nem jön le. Jaj, de kicsit Szóval dolga fog már ki fogja venni. Ó, nem. Nem fog kimenni. Nem fogom. Nehogy már akarod. Fogom. De barát. Szépen. Ó, barát, gyere ide. Majd Dorka, tessék itt a hizét. Fogd meg a Hörit. Gyere ide, Lucifer. Nem kezdesz el harabdálni, jó? Berakjuk meg ne pulcsidulj. Dehogy is, nincs is itt a pulcsia. Az a baj. Hova mászol? Hova mászol? Elfelejtettem megetetni, hagyjatok el. Tudom, hogy nem professzionálisan dugtam. Milyen kis cuki és pici és puha. Egy későbbi videóban kimenni is fogunk. Oda. Igen. Vagy az erdő alá. Oda. Olyan akarom. Nézzétek meg a gyönyörű tájat. Igen, kicsit nem baj. Nyugi, nekem kiharapott az ujjamból egy darab. Legit must. Imádkozz, vagy most imádkozz. Várjál, amikor kamera. Itt van Bombi. Eszik. Lucifer. Vanda eszik. Észrevettem. Bombon? Nem. Nem Bántod, Duci. Ducika. Ducika. Macika, macika. Na, most imádkozhat. Imádkozz. imádkozni Laura, kell. imádkozz. Pont nem látom. Na, imádkozni kell. Ja, de ügyes vagy. Imádkozni kell, Lucifer. Luci! Imádkozz. Ja, most imádkozzunk. Mehetünk is le. Igen, mert bombonnak kell foglalkozni bombonnal. Na, menjünk le, induljatok meg fele a lépcsőn, így kell menni. Na, indulunk hazafelé. Jézusom, ti mit csináltok itt? Gyere, rúgdasok a seggét. Jézus! Miért fogsz a nézőkre pisztolyt? De szegények most. Várj, háttérzenek. De szép zenéd van. Hát jó. Csak télen. Hát csak télen. Te hülye vagy. Tél van, bassza meg. Ne, egy lett volna az a videó viszlet. Miért? Ne. Sziasztok. Így úgy nézel ki, mint valami. Értek vagyok úgy.
Ó, te köm, te hülye. Feksző! Még pont 13 ablak van. Ha minden igaz, ma lesz 99 Nights. Szóval nézzétek a csatornát, mert lehet, hogy lesz. Nem lesz. Honnan veszed? Majd nem tudok játszani. Hát akkor te nem játszol. Akkor egyedül játszom, vagy a Laurával. Most? Majd 99 Nights-ban. Holnap után karácsony! Rájöttél! Tényleg holnap után már karácsony van? Hát 22-a, 23, 24 fokot. Nem megy. És sok az utolsó 2 ablakon. Igen, menjünk ki az udvarra. Jó van, srácok, majd később még töltünk fel videót. Ugye? Sziasztok! Milyen puszi? Vada!